Az idei Elhinnett konferenciát az elmúlt évek tapasztalatai alapján tudom ajánlani mindenkinek, akit megütött maga a konferenciának a címe, hogy Ideje elhinned. A szellemi tartalomra azt tudom mondani, hogy nagyon őszinte és emberközeli minden ilyen konferenciának a hangvétele, hangulata. Az alkalomnak a házigazdái nagyon jó alaphangulatot biztosítanak ahhoz, hogy nyíltan, őszintén, barátságosan érezzük magunkat. A dicsőítés számomra minden alkalommal segítette azt, hogy be tudjak olvadni a konferenciának a közegébe, és egyé tudjak válni a többi résztvevővel. Az előadásokban olyan témákat választottak az előadók, amelyek jól állnak nekik, személyes tapasztalataik vannak benne, azonosak a témájukkal, és akár a sikereikről, akár pedig a kudarcaikról, vagy nehézségeikről tudnak beszélni az előadás közben, szóval nem tőlünk távol van a téma, hanem egészen közelinek érezzük magunkat az előadásoknak a hallgatása során. A második része a közösségi kapcsolati élmény, mivel hogy sok felekezetből vagyunk jelen, viszont mindegyik résztvevő valamilyen szolgálatban benne van, különböző felelősséget viselnek, így nem érezzük magunkat úgymond fontos embernek, mert mindenki egyforma, és mindenkinek ugyanazok a felelősségei, ugyanazok a terhei, és tudjuk, hogy valahol félszavakból is értjük egymást. Úgyhogy nem kell hosszan magyarázkodnunk egy hogy vagy kérdés után, hogy értse meg a másik, hogy vagyok, mert félszavakból is érti, hogy vagyok, mert ő pont úgy van, mint én. Ez viszont bennünket közel hoz egymáshoz, és segíti a szolgatások közötti testvéri kapcsolatok építését. A szervezés összességében korszerű, és egy olyan előremutató gondolkodásmódot, szemléletet képvisel, amely nem csak az idősödő generációnak, hanem a fiatalabbaknak is példamutató lehet. Úgyhogy várunk mindenkit szeretettel erre a konferenciára, én magam ott leszek.